ez a központi számítógép, és ez gyűjti össze az adatokat, de természetesen az ügyeleti számítógépről, vagy bármelyikünk otthonról a kollégák közül be tud avatkozni, meg tudja nézni az aktuális állapotot. Például itt a Dózsa György úti kazánházban látszik, hogy most a 2-es és a 4-es kazánunk megy. A kazánoknak az aktuális hőmérsékletét milyen vizet bocsájtanak ki. Így akár otthonról is tudják ellenőrizni a távhőszolgáltatás akadálymentes működését és a rendszer aktuális adatait az ENGIE Magyarország sátorai újhely munkatársai, ugyanis a korszerű rendszer ezt lehetővé teszi. Napjainkban a közösségi médiában elterjedt az a hír, hogy januárban kihűlnek a távhős lakások, bedőlnek a távhőszolgáltatók az energiapiaci árak megemelkedése miatt. Szabadka Sándor, az ENGIE Magyarország sátorai újhelyi távhőszolgáltatási vezetője ezekre a híresztelésekre reagált. Ezeket a híreket szerette volna, hogyha tisztába tesszük. Sátorajaújhely polgármesterét is tájékoztattam arról, hogy az ENGIE Magyarország Kft. A megkötött gázszerződése alapján biztonsággal tudja a távhőszolgáltatást vinni az egész fűtési szezonban. Bennünket sem a gázkereskedőnk nem keresett meg áremelési szándékkal, és az eddigi előző években kötött szerződéseink és az együttműködésünk alapján feltételezem, hogy ez nem is fog bekövetkezni. Vannak olyan cégek, melyek működésében a hőszolgáltatás mellékszerepet tölt be, illetőleg vannak távhőszolgáltatók, amelyek olyan gázkereskedőkkel szerződnek, melyek nem előre lekötött árakon vásárolnak, így a beszerzésből származó veszteségüket tovább akarják hárítani. De a legtöbb szolgáltató nem így működik. Mi olyan gázszerződést kötünk a kereskedőnkkel, a gázkereskedőnkkel, akiről tudjuk, hogy a tőzsdén megvásárolt gázt akkor, amikor májusban ezt lekötöttük, akkor ő kifizette, megvásárolta, innentől pedig azon az áron, amire akkor szerződött és kifizetett, azon az áron a szállítás biztosított. Sátoraljaújhelyben tehát úgy gondolom, hogy mindaddig, amíg valami világ összeomlás nem következik be, azaz a gáz termelők és a nagy nemzetközi gázszállítók között zavar nem keletkezik, addig a sátoraljaújhelyi távhőszolgáltató ellátási területén élőknek semmilyen félnivalójuk nincs. Mi szolgáltatni fogunk, eddig is a biztonságra törekedtünk, és ezután is azt fogjuk tenni. A városban 5 távhőkörzetben szolgáltatnak, melyből 4-ben ők termelik a hőt, az 5-ben pedig a kórháztól vásárolják. Összesen 1150 lakást, azaz 4-5000 főt érint a városban a távhőszolgáltatás. A Dózsa úti kazánházból látják el a város igényeinek 70%-át, a többi 4 körzet pedig a fennmaradó 30%-ot.